Hello? Is anyone out there? As I recall, the location of another of our tasks is not far from here. When the mind is split, the heart must lead. Or so I've learned. Not a care in the world, just as it should be. Tis a ladder. Shall we see where it leads? After you, Arisen. Köszi. Szóval, hogy nem bírom ki, igen. És hogy sokkal kevesebb dolgom van, mint gondoltam, hogy van. Igazából csak festenem kellett egy-két dolgot, de csak vettem pár színt, és lefújtam ilyen teszt jelleggel. Hogy milyen lesz a szín, aztán majd a Niki kiválasztja, hogy melyik, ami neki legjobban megfelel. Mi ez? Hívsz inkább festőket. Szia, Süti! Hello, hello. Hol van az a Diviners? Csoda, hogy leszarjuk. Szilikonozgattál, na? Nice. The goblin's lair? Like, I hope you can reclaim aught from the fiends. Rohadjatok meg, hogy nem árultak kétkezes fegyvert. Ablakpárkány. Na. Plastikai sebész. Ja. Na, nézzünk egy questet. Wait a few days. Wait a few days. Keep an eye on the beggar. Occupy the dwelling for a week. Fulvio battle. Place. Plant tombs. Ezt majd körbe kérdezünk. Meg éjszakai. Hát elmegyünk akkor... Szia, Gabesz! Let's hope there's aught worth a coin. Na, az oda kell lemenni. Akkor elmegyünk Harve Village-be. Next time. I wish I knew your restraint, Arisen. De még előtte le kell pakolni. Néztük a skilleket, ugye? Igen, dekantert még nem próbáltuk. I've heard some interesting tidings about. Van egy healerünk, If you refer to changes in the a Dr. military's Nefarius. Well met. You are come to Shakir's. You will soon forget the fatigue of a long journey. Entreated to the foremost hospital. Ezt el lehetne adni. De még nem adjuk el, hát ha visszaváltunk. Megküzdöttetek vele.
in all Vernworth. You know where to find. Jó. Let's go. Akkor esett. Na megyünk akkor kocsival. Megölünk egy küklopszot. Mert úgyis jön küklopsz. Ez szuperhős landolás, ezt megmondom. Figyeljétek meg, megint jön a küklopsz most, hogy nem kell. This ox cart's bound for the checkpoint. I'll not take you anywhere till I've had my due. Mindig Hülye. Na mi van? Azért. Ki az a szuperhős landó és miértás, hát? Doktor Nefárióz megvan, nő. Várjál, mert most itt vagyunk a Checkpoint Townban. Ja, az így erre. Hát persze, csak magamnak vettem izét, utat. Ők fizessenek maguknak. Well, well. That's quite a discovery. De nem támadott meg semmi. Ez a fura. Ilyen régen volt már. Checkpoint, Rest Town, Settlement on the Vermont Battle Border. Megérkeztünk a határra. Say, you wouldn't happen to have seen a pretty stone lying about, would you? It was stolen from me while I was delivering it, and if Master Everard should find out, he'd ring my... There's no exaggeration. He said people to be quite truthful. Working under a man such as him, I'd only get chewed up till he decided to spit me out. That jewel was my last hope. Unless you were to find it for me. The jadeite orb could be anywhere now. Jadeite orb. No. Field. Scrap store. Sword and stuff. Smithy. Nézzük meg azt a Smithy-t, de nagyon gyorsan. Chance we ought to speak with someone who has experience in banditry. Árul el kétkezes kardot. Are you where? Oh, there's always demand for weapons, particularly near. Aha, ott van. 17 000-ért. Fasza. Milyen napunk volt? Én reggel streameltem. Aztán... Oda nézzél, micsoda felszerelés van itt. Aztán elmentem boltba, kajáltam, meg festékszóróztam. Aztán ennyi. Hát meg kell vennünk ezt a live... De várjál, és hogyha megvesszük ezt a live takert, ez jó lesz a csávónak? Most elköltünk meg. Defense, magic defense. Hallod? 24 500 400 magic-e van.
Van több mint 100-zal több, mint ami most. Ha vigyük már el, nem? Megvesszük ezt, megvesszük a Life Taker-t. Ez összesen 41.500. És reménykedünk The border, where benne. quarrels occur. Még upgrade-elni is tudjuk. Fú, akkorákat fogunk most sebezni. Marad pénzünk. Jó elkölt. Na látod? Gabesz, kellett ez a 12.000 vagy mennyi? Every other day. Do you come again? Jó, na. Ezt majd eladjuk. Hát, igazából adjuk el most, nem? Where? Oh, there's always demand for weapons. 900. Particularly near the border, where... Do you come again? Jó, na. És akkor ez megvan. Itt van-e? Riftstone van. Greetings. You tell me, in your comings and goings, did you happen to encounter a man by the name of Offulv? Offulv, nem? Nem tudom, hát Kovács. Itt összekuporgatnom, elvertem mindent, új cuccokra vettem új cipőt, de fél lábam adtam érte. Mondjuk akkor legalább fele annyi volt a cipő. He seems to have vanished while in possession of a treasure known as the Jadeite Orb. My fellow merchants are scouring the city for him as we speak, but have had no luck as yet. And if I may be candid, our primary concern is not the merchant, but rather the orb. 'Tis an item of precious importance to Mindenki myself ezt and my a partners, and in my orbot hour kéri. of need, who should wander by but the good arisen? What say you, sir? Would you be so kind as to seek out the Jadeite Orb? You will be rewarded handsomely. It seems this jadeite orb is in high demand. Two people have asked us to Ketten find it keresik now, ezt a Jadeite but orbot. only one of them Úgyhogy can have it. ha ilyen jó cucc, akkor megtartom The magamnak. right to decide is yours alone, Master. No, melyik? Nem vagyok még tisztában itt a dolgokkal. Balra. Peruse at your leisure, sir. Welcome, sir, after all. 'Tis folly to linger on a single vote. Gondolom ez tök mindegy, melyik városban vagyok. Itt nem, tehát hogy a szinttől függ, nem attól, hogy hol vagyok. When they do come again. Jó. Oi, you there! You've just arrived in town, haven't you? Fogadjunk, I hogy don't mean Jadeite to orb kell pry, neked. Only, it's my grandson, a boy by the name of Rog. He's gone missing. Pray tell, have you seen the lad? Morris, I've just found out Roger's been abducted by beasts. What? No! How can that be? I've just heard news. Rog was seen being dragged off by wolves. Oh, my poor boy. We must go rescue him at once. Me? Morris, think what you're saying, friend. We can't go charging off after the lad. Do you truly expect me to do naught but twiddle my thumbs when my only grandson's been taken from me? The soldiers won't do aught for him, will they now? Consarn it all. He's right. But what else am I to do? If I do not hasten to the poor lad's aid, who will?
Do you truly mean that, Menjünk, sir? mentsük meg az unokát. You will, if you return him to me, I will be forever in your debt, stranger. Who might have the answers we need? Shall we ask around? Na, hol az a csávó? I truly appreciate your offer to aid us with this, friend. Had you not spoken up when you did, I fear Morris would have rushed straight into the jaws of those fell beasts. I know he's in pain. I am too. But trying to resolve this ourselves would only serve to add more corpses to the pile. Oh, I should tell you. I heard someone in town witnessed Roger's abduction. He may have some inkling of where the creatures took the boy. Pray, do what you can to bring Rog back to us. Poor Roger, I only pray he noted the Master, if you're carrying around anything you don't need, there's no time like the present to rid yourself of it. Jó van, Let's maradj egy see. csendben. What can we do without? Egy árus táskája van. Aye, I met Roger by the cenotaph, on the eastern side of town. He had what looked like a bundle of grass with him, only he was carrying it as though 'twere of the greatest import. When I asked what he was doing with it, he would say no more than 'twas a secret. So I told him to get home safe, and yet no sooner had I turned my back than I heard him scream. Van a szekrényben. I charged to his aid, but a wolf was already scarpering with him and its jewels. Poor lad. His cries haunt me. Pray help him if you can, sir. He deserves a better fate than this. Aye, he had what looked like a bundle of grass with him. Only he would say no more than 'twas a secret. Yet no sooner had I charged to his aid, but a wolf, poor lad. Pray help him if you can, sir. Ja. The flowers that bloom around here, from what I can glean, isn't that unusual? I only work when I fancy. Have you come from Vernworth? How the ancient battleground to the north is overrun with hordes of fell beasts, and so little are survivors anticipated that you'll find not even a checkpoint here. In times past, 'twas safe enough a night. When the since a few days past, it could be that aught's befallen the cenotaph. I'd heard the spirits had calmed somewhat. Say, if I cannot dissuade you from traversing the ancient battleground, would you consider passing by the cenotaph? Where are you going? Shame there aren't as many folks spinning tall tales in the... I rather enjoyed hearing the one about the Gigantus. Have you heard it's said to descend in times of conflict?
scattering friend and foe alike. Sounds like the last thing we... Itt senki nincsen. Jutok innen. Ne jó volt ide fel. Ez meg. What you need of me? Köszönöm, sokat segítettél. One must take pride in their charge. Aye? What is it? Jó nektek, hobbitok, a munkátok a hobbitok. Am I the first to notice we've all got different vocations? That is most fortuitous. We must each of us own our skills. A jack of all trades is a master of none. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Csak egy random NPC. Materials such as this can be combined to craft things. Different combinations of material. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. Mit csinálsz? Még ezt akkor kinyitom, ha már itt vagyok. Chest be hiding. I Ez must bolond. Not all chests contain treasure, you know. Ingredients are plentiful hereabouts. I say we collect as much as we can carry. I've got a good feeling about this one. Ungló. Valaki kiszedett valahol 1800 Let us ponder how best to proceed. Leave the thief unchecked, and we'll soon find daggers in our backs. One cannot be too careful. Keep up the fight. I'm on my way. Thank goodness someone has a hand to me. Nézzek, elaltad. És most nem hoztam én altatós ellen itt mi? Nem hát. Tell her quick! What's this? When did you drop off to sleep? Am I the only one getting knocked about? Ja, hogy ez a valaki még mindig itt volt.
compares to the thrill of victory. És ott One van a cannot help but rébresztőpor. feel Wow. indomitable. Well, I'm sure there's still room for improvement. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. You are mighty indeed, Arisen. Szerencséd. Már megint jön valami. Don't much fancy narrow spaces. It's hard to see more than a few. Ja, baszki. Nálam maradt az a... Paces ahead at a time. Anything might await us. The moment I've been waiting for. Allow me to gather these up. De itt csak izék vannak, basszus. Hárpinyák. Nem azt mondta, hogy iszt. A farkasok. Perhaps this will seem of little consequence, but some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such Arisen dismissed me after only half a day of service. I'll be sure to keep that in mind. Ox. Ox. We'll never get anywhere if all we do is rest. I understand the inclination, Arisen. Camping is one of life's simple pleasures after all. Mekkorákat megyek. Zsömlivel vágtad el a kezed. Az igen. És mi van ezzel a quest-tel? Riftstone of the Fang. De valahol itt kell szerintem lenni a környéken. Aha, itt van. Tudtam én. Ó, úgy is van.
I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and Nem, ez nem az a csávó. Pedig már örültem. Bassza meg. You're well fond of picking things up, aren't you? Pedig azt hittem, itt ráncigálták a gyereket a farkasok. Hogy ez a quest, ezek szerint nem. Feast your eyes on this. Count on me to keep you safe. Quite the view from up here. Can we see how high I can scale? I like that. We've got the beast reeling. If we keep this up, we'll knock its feet right out from under it. A moment of victory is at hand. Let us finish this. Ja, ez kicsit jobb a villám. Spare no effort against this foe. Just be suck off bitter defeat. Think I did all again. Au. Au. Valaki keltsen már föl, bassza meg. This brute has quite the temper. A reckless opponent makes for easy prey. Fear not, it is well in. I've set the brute's balance. and Hova az anyámba tűnt? to the ground. From there, Azt mondom, lement onnan, és nem látom. should. I'd not dare attempt such a feat alone. But together, I Valahol think ott we can van. manage it. Bassza, mit csinál ott ilyen messzi? Prepare yourself. 'Twas most effective. Wounded again. Get the better of our foe yet. Ugráljál össze-vissza, te szemét. See my foe was lost their thing. Recklessness has done them no favours. The Orcas could serve their strength. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Level 20. Köcsög ógre.
Menjünk vissza az úton. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. We could pick some now and use them when the need arises. Vagy igazából jó fele megyünk? Ott biztos nem, mert a farkasok nem gyújtanak tüzet általában. Van egy kis híd. Tudom, ez hova vezet. Az meg! Our ice attacks are wasted on this home. My magics are at your disposal. Kicsoda? Ja. Now there's a novel idea. I've never seen my own master attempt such a feat. Unbelievable. Te mi az anyám vagy? Au. I'll put an end to this foe, master. Mi az? Miért és ellen vajon mi jó? Gondolom valami holy tudsz. Ez? Kapja. Hol lett? Miért nem látom? Jó, ott van fönn. Küldjétek neki. Ez ellen gondolom valami holy cucc kéne, valamik a tűz is elég jól viszik, de tűzet most nem hoztam. Hülye vagy? Szia, hauk! Mit rám rakott ez a genyó? Let me see, where did I put that little treasure on? Hagyd abba! Hagyd abba!
Húha. An ill-timed soldier coming through this. Na most meg lesz. I'll redeem myself yet. Na, add az életed. Ja, valaki a földön fekszik. Christopher. De most ne jöjjön senki. Strike hard enough, we might not have to live twice. I shall lead the charge. Lövök én mindent. Most hova megy? De ez csalás? Haló? De ez mi csalás már? De... Hát lemegy oda, ahol nem látok rá. Most hol az anyámba vagy?
Elvesztettem már megint. Menekül, genyó! Nem áll! De ez most mi? I am grateful to you, Arisen. Most ez mi a fasz? Ne basszál ki velem, most elment? Most mit csinál ilyenkor? Ez mekkora egy csicska? Hát hagyjuk már! Én itt szopok vele 20 percet, bazd meg, aztán lelép. The stars glimmer gorgeously this night. That's just what I was thinking. Fret not. I'll make the pain go away. Hold just a moment. This battle couldn't have come at a worse time. I only hope our victory is a swift one. Ezt lelökték azt a csontvázat, oké. Ment a buszon. Akkor egy csicska ez a... Over so soon? Szellem. I would seem to have come through unscathed. No doubt, this triumph will spur us into the next. Az big. És akkor ne legyen az ember ideges, mi? Főzzünk. Süssünk, főzzünk. What say we get some rest? I'm not sure I could face a trek with my belly so full. Menjünk vissza a faluba, azt kérdezősködjünk még, hol a gyerek, mert hát, nem tudom. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises. Amikor leszáll. Nem tudok a levegőben staminát tölteni. Mindig itt fekszik. I can't wait to find out what's inside. Should you need to communicate in Elvish? Riding in an ox cart would be a welcome reprieve. They can be most convenient. Veled beszéltem már. Oh, Rog. He truly is a lovely book, and he's delivered me my remedies many a time. Once, he even picked some I still recall his smile when he told me about the beautiful flower bed he tends to. Oh, Rog, will I e'er see your... Do you know who you're dealing with? Nem igazán érdekel. Mondom, ezek csak árusok. If I cannot dissuade you from... Have you heard the rumors? The residents of a small village to the north are said to have perished overnight. There was no warning, no apparent cause, but one morning they were all discovered dead. Of course, such rumors are best taken with a grain of salt. Some peddler... The flowers that bloom around here glow come nightfall.
From what I can glean, the petals absorb the sun's light, but isn't that unusual? De ezt már megbeszéltük, de most te minek jött ide hozzá? Hagyja engem békén. Normally, you put an elf and a dwarf in the same room and they'll be trading blows before you can blink. Mayhap my eyes Not an inkling of what to do. I follow my whims, wheresoever they may lead. Bazd meg, ott voltam. Kiégek. Várjál, menjünk be a guildbe. Ez a guild, vagy ez csak egy kocsma? Reckon you trade towns can make you right sick of crowds. Leisure doing business. Interested in my wares? Tiszta pókember vagyok. Welcome, after all. 'Tis folly to linger on a... Na nézzük, kapunk-e valamit. Thundermine tudjuk fejleszteni, nagyon jó. Abban a pillanatban mehet. Seize. Aha. Magic resistance dolgokra ez jó. Ja, nem. Aj. Ezeket meg kell majd nézni. Jó. Szóval nem használjuk segréti. Szavak azt nem használjuk. Mi rúgott a kutya? Semmi extra. Kéne vinnünk egy tüzes skillt is. Van fagyasztós, van villámos, van ilyen. Tudom, ez a decanter, ez ilyen damage-et tol. Jó, hozzuk el a Levin helyett. A Thundermine az nagyon jó, hogy ez magától csapkod. A Levin is jó. Próbáljunk egy ilyet most. Single vocation when there are so many exciting methods do come again. Aztán meglátjuk. Ezen az úton végig. Jó. Na mi az, kijük a vagy küldjük a pónoknak? Silver ort kell. Igen. Neki meg már megvan. De most jó healernek. I'll harvest what I can, should it please you. Out of lantern oil, na végre. És akkor ez hogy működik ilyenkor? Azt mondja, add oil. Ez kész.
Még mindig van 2. Igen, itt volt egy csomó farkas. Hogy bekergették a toronyba. Ez lehet. Nincs itt torony, mi? Ah, a material. Useful things, these. Different combinations of materials result in different creations. Oxen are to be found here, of all places. Such beasts are a fair source of meat when rations are lacking. És rám támad a griff. Much of an adventure if all we do is make it happen. Well, to be prepared, the overpreparation will serve us right. Ez biztos. Do not falter. It will take every ounce of our strength, but we can prevail. Gyere, dekantállak. Au. Enemy movements have grown sluggish. Ha! I don't stand a chance against us now. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Mekkorát kapott a tűztől, te bánat? Ah, kurva életbe. I'll turn you into a pin, Christmas. De jó, hogy elhoztuk ezt a tüzes genyót. Azt figyeled? A szanaszéjjel égettük a griffet. A kurva életbe. Ha mekkorát megyünk. Haló? Sült griff. Sasmadár. Hát az elején megijedtem. Amikor ránk rontott. Az kemény. Jó. Akkor meg kéne várni az estét. És szerintem most az jön.
Mert a Choicy az nagyon arról beszélt, hogy éjfélkor világítanak a virágok. Most, hogyha éjfélkor világítanak a virágok, nem tudunk csak úgy várni. It's about time we pressed on, wouldn't you say, Master? Hát még akkor táborozni fogunk. Vissza lehet nézni, süti, ne izgulj. Ha valaki nem hiszi, akkor meg kell mondani, nézze vissza. Ha nem, hát I'm all for swapping stories, but Nightfall. that's another night. I can scarce keep my eyes open. Nem lehet. Na és most ott van, és azt There fog... are useful ingredients to be gathered here, old wager. I'd say we collect as much as we can carry. Jó, azt értem, hogy ezek itt vannak, de... Merre kell nekem mennem? Haven't you a lantern arisen? What fell magics have brought these decrepit bones to life? This foe seems unlikely to catch a chill, however cold our ice attacks may be. The monster's left us a parting gift. I'll see it safely into my pack, don't you worry. An unlikely location for a path. Mayhap it leads to a hidden hoard of treasure. I have a feeling 'tis best left untravelled. Am I the only one? Itt menjek, de nem látok semmit, ha gyerek. Kurva eget. Azt hittem, ott majd megjelenik valami út a virágokból, vagy valami. Jól van, Gabesz, legyen szép napod. Én meg itt küzdök tovább. Sárkánykutya. Kutya today. There are useful ingredients to be gathered here, old wager. I say with the undead walk. We'll want to use fire against this foe. Ez élő voltak ellen a tűz a jó.
Ez fantasztikus, de hol a csávó? És én hol vagyok? Jó. Most erre megyek egy kört, de... A battle avoided is a battle won, I suppose. Do you really need my aid? You must try to free yourself. Thank goodness someone has a hand to lend. Megy még valami fight. One arrow is all I need. Hát mire elkasztolom? Havaszt. Médek lootoljatok. Nem fogom megtalálni a gyereket. Keleti oldalán volt a falunak. És tovább vitték volna, vagy de föl kéne mennem. Megnézzük ezt a kis utat, hát ha. I could look upon this sky for all eternity, if 'twasn't for the crick in my neck. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. That was impeccably timed, Arisen. Ez itt semmi. Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. No. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on your map. Köszönöm, nem. Én tovább ezen az úton, mert kevésem nincs. Might there be aught over there? Let us ponder how best to proceed. Ja, volt lootja. Any last words? I've got you. Use this chance to recover.
Ez a gyújtogatás, ez nem is olyan rossz egyébként. Azt hittem, hogy rosszabb. De igazából kiderült, hogy eléggé használható. The creature's corpse will serve us well. Be sure to aim true. Our fight is not yet done. If we must, let us finish this quickly. 'Tis easily done. Mert itt van egy ilyen kis Gripstone. Fantasztikus. Ennyi? Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? That is most fortuitous. At the end of the day, our vocations are of little import. Mutual trust is what counts. You're well fond of picking things up, aren't you? Nem kéne leesni, ugye? Gyanús. Guard all you want. Won't make a difference when I've grappled you, see? One arrow is all I need. És mivel harcoltak ott? Jöttek már. Ez jó, amikor felgyújtom a félvilágot. Na, erre nem megyek le. Nem látok semmit. Come to think of it, different masters favor different pawns. One whom I served preferred to have beast Jó, hát troops for visszamegyek allies. akkor I'll be sure to keep that in oda mind. keletre.
Ezeket a növényeket kéne követni. Gondolom én. Different combinations of materials result in different creations. Feast your eyes on this! Hang on, I'll make the pain go away. Hold on, stay right there. Mhm. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises. Akkor ezeket a növényeket Naught kövess. save a shooting star. De ott is van. His Majesty this night. Tis as you say. Meg ott is van. Lefele van. Aha, ott. Ez mi ez? Look, oxen. How tranquil. What the fuck? They are endearing creatures. Hello? Compared Is to anyone the out there? monsters we oft face. Must you run so fast? I can hardly keep you in my sights, Origin. No time to catch your breath. Try to keep up. Most erre elvihették vajon? A farkasok. Seems we've stumbled into Saurian territory. This bow is as good as flameproof. You would have me lead? Consider it done. I'll turn you into a pincushion. Ez egy barlang, az lesz a farkas barlang vajon?
Meg lesz. Most hova lett? We prevailed by the skin of our teeth. Let us pick ourselves up, dust ourselves off, and try not to slip up again. Most hol van? Én nem látom csak. Elfutott? Apát faszát. Utris. Fiend unknown, most perilous. Barlang. Pray speak up should you notice aught amiss. Ott van. Na most már tényleg meg, hogy legyen. Hé, engedje! Valaki szedje már le rólam! Ha majdnem széttépett, normális. What's going on? Meglett a gyerek végre. Megismertem Csali német kisfiúját. Mi? I remember. You saved me. Didn't you, sir? I can hardly believe it. Thank you. How did you know where I was? Did grandfather request your... I suppose he must be worried sick about me. If it's all the same to you, sir, I think I'd like to... Shall we be off? We've a report to make. Ő az. Ja. Most már följöhetne a nap úgy igazán. You're well fond of picking things up, aren't you? Mi följött a nap, csak barlangba vagyunk. And here I was hoping for some great treasure. Now I feel a fool. We'll find a use for it, I'm sure. Most még haza kell? Ja, azt nem is ittunk. Most megnézzük, hogy hol jöttünk végig. The moment I've been waiting for. Allow me to gather these up. Megint pofára esik, érted? Ez a lebegés, ez nem nagyon megy ilyen lefele haladásnál. Vissza kell enni a városba, bazd. Úristen. Meddig jöttünk el? Itt nem tudunk fölmenni? Nem. Akkor... Nefárió fölhílelhetne amúgy. Leszarja. Így, hogy... Nem igazán, de nem is biztos, hogy kell jönnie. Elvileg csak a Morrisnak kell szólni, hogy megtaláltuk a unokádat, haver. Ott van egy barlangban.
Nézd meg a pucér varázslót. Hogy nézzük ki? Hogy lehet így mászkálni itt a világban? Jaj, de fölmenjünk a szoborhoz. Itt van olyan token. These writings could be of import. It couldn't hurt to take a peek. If you are in need, I must serve. Nincsen. A másiknál volt. Azt más a pataki Attila. Methinks there are rare materials to be found hereabouts. Well, well. That's quite a discovery. Na ez volt a szuperhős landolás. Remélem láttátok. Azt hittem leugrik a csávó. Szia Berni! Hello, hello. Mi a stájsz? Ja, hogy azt a német, nem értettem milyen német kisfiút, most már leesett. Most már legalább tudom, miről beszéltek. A Süti írta, hogy megtalálta a Csali német kisfiúját. Én meg nem értettem, hogy miről van szó. De most már leesett. Ott megint valami fight van. Jaj, megint ezek a gyík emberek. Saurians there! This bow is as good as flameproof. Mindig elfelejtem, hogy lehet dobálózni. Unbelievable. I am in your... Go on, take it. I'll not take no for an answer. Take this. It is something I found. I wanted you to have it. És miért mondjátok, uram, már itt volt délelőtt is. Ja, ez a lámpás meg éjjel-nappal világít rajta, hogy nézem. Most, hogy beértünk ide a sötétbe, most kikapcsoltam. At last. I thought we'd never find one. The thrill of discovery never gets old. Huh. I'll have to remember to... Ja, ott nem tudtam átmenni, mert le volt szakadva a híd, ugye? Vagy csak elbasztam az egész? Lehet, hogy csak elbasztam az útvonalat. Mindegy. Odaérünk.
Ezek hova mennek? Ja, biztos mennek Vernworthbe. Sight of yon ox cart has brought all my fatigue to the fore. Shall we climb aboard? They can be most convenient, though they only travel during the day. Kezdetek lelőttem, és azóta olyan bunkó vagyok, hogy magamon is meglepődöm. Mert bunkók az emberek ott? Átveszed, vagy miért? Én se értettem a Crusader Kings-et. Lehet magyarul kéne megpróbálni, és akkor többet értenék belőle. Azt hiszem van rá ilyen AI-os fordítás. Ez very big volt a Baldur'sban is, emlékeztem. Főleg az 1-ben, az nem tudom ez milyen fordítás volt a Baldur's 1-ben. Na figyelj, Bartos. Ez ugyanúgy néz ki, mint a másik Bartos a fővárosban. Times change, but there's always coin to be made. Stop by again soon. Mi van? Hát én beszélem. Might as well take a look while you're here. Business could be better, but I've weathered. Nem lehet megmondani neki, hogy a unokája jól van. Ő meg pont leszarja. Ahogy nézem. Worse. Ez így jó, nem? Stop by again soon. It takes two to make a sale, and this seller had nothing to tempt us with. Our funds are better spent elsewhere. Oh, I wish I knew your restraint, Arisen. Jó, hát visszamegyek akkor a... Majd jövünk még erre. Megnézzük, hogy le tudjuk-e adni a kardot. Mindig azt itt is meg tudnánk nézni, nem? Nem. Visszamegyünk a fővárosba. Megnézzük, le tudjuk-e adni a kardot. És ha igen, akkor az fasza. Ha nem, akkor nem tudom is csinálunk. Na. This ox cart's bound for Vernworth. I'll not take you anywhere till I've had my due. Mehetünk. How's about I put you out? Fight to survive! I'll turn you into a pit, Richard. You're really pushing me along. That was outstanding, if I do say so myself. Just Még think what we azok could is. achieve if we honed our talents further. Ezek elmenekülnek. Most ilyenkor mi van? Most előre kell menni, hogy azokat is kinyírjuk? Szopadtok? De haver, még nem jutottunk sem eddig. 200 pénzt fizettem neked? A semmiért? Heights attacks would only be to its advantage. We'd have to try something else.
Ja. Master, it would be prudent. Ja, ezért szekéren utazás. Finally you awake. Vagy mi volt ez? Na, megérkeztünk. Jó, hozok inni, vagy kávét, aztán addig beérünk a városba talán. I've heard some interesting tidings about town. If you refer to changes in the military's makeup, I've heard the same. 'Twould seem the Queen Regent has made significant alterations to the chain of command. I better get to work. Here already? Travelling by ox cart was a welcome change. There are worse ways to travel, I suppose. I've scripture to recite once I've said my prayers. Got nothing to fear if I keep my wits about me. Blessed be we servants of the heavens. Slim It's just pickings of another late. way to save your own I'm skin. losing my touch. Nem értem, hogy nem indul el vissza velem együtt a szekér. Na! Az biztos van az a szint. De általában másokon nem szokott segíteni. Nézzük meg a... Jó ez a város. Leesik az FPS, baszki. Na, keressük meg a... Mit? 'Tis a ladder. Shall we see where it leads? Nem. Perhaps new discoveries await us above. Szuperhős landolás. The goblins... I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me peace of mind to know the goblins' lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me peace of mind to know someone taught them a lesson. Most az a káz... Várjál? Lehet, hogy nálunk kell, hogy legyen. The goblins... I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould the goblins' lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring... Hát ez így nem működik. Most mi a fasz csinálok? De komolyan. Most nem tudom megcsinálni a questet, mert... Good tidings, sir. How fares your retrieval of those plundered weapons? You may now change your vocation. What's more, I beg... Jó, ide kellett, itt kellett megmutatni neki, nem is a... Nem is annál a csávónál. Ó, bazd meg. Én meg itt szenvedek.
Na, de ugye nem vett el. Kicsárulom, hogyha elvette, basszus. Drága volt ez a kard. De az meg elveszi. Do I know you? Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. Have you found any of the items we discussed, perchance? Do come again. Look as long as you please. És komolyan elvette a fegyvert, és az... Hú, bazd meg. Most ez csicska. Elvette ezt a kurva drága fegyvert, és adott helyett egy szart. Legalább a küldi megvan. A faszom... Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when... Én nem lehet olyat, hogy visszavásárolom a dolgaimat. Azt mondja, two-hander mehet, ez is mehet. Ez is mehet. Ez is mehet. Azt nem tudom, mi mehet. Ezt nem akartam bedobni, mindegy, most már. Mennyi szar van ennél? Jó, és akkor most ki kéne venni dolgokat, például a bogarat, igen. Hát még valami. Felszerelés. The foremost hospital. Hol van a... In all Vernworth. Much obliged.
Light, oké. Okay. Na nézzük meg akkor a questeket. Hogyan állunk? Ezt valamiért nem tudtuk vele megbeszélni, hogy a gyerek rendben van. Yeah, de itt orb, igen. Mehetünk a Mildredhez. Néha sikerül ez a levitét időben. Nem laktuk le a házadat, nyugi. Good tidings, friend. How have you been keeping? As for me, I made the most of my week-long sojourn. One might even say I enjoyed myself overmuch. You see, I grew so fond of the destination my feet carried me off to, methinks I should like to live there. And that's when I thought, mayhap you've grown just as fond of this dwelling. Fond enough Meg to utána purchase lehet it from me? takarítani. I can't just give it to you, mind. I've my relocation costs to consider, but I'd sell it to you cheap as I can afford. Well, friend, what say you? Nincs mire költenünk most, persze. I suppose I'd best be off. I've my own home. Na most ez mi volt? I hope you'll be happy here. Ezt most miért csinálja? Haló? Farewell. Kaptunk egy achievementet erre, izé? Ledobta a kis ablakba, ez hülye. Ez érdekes volt. Na. Na itt az otthonunk, de jó. Itt most már ingyen tudunk aludni. Aludni. Jó, quest. Captain Brenthez vissza kell menni. Viszont ahhoz meg kell várni az éjszakát. There are worse things than turning in early, I must say. Nem összeugráltad, de jó. Night time already? I thought 'twas rather dark. Step lively. Journey by starlight shall make for a nice change of pace. I hope you slept well. I'll go on an adventure of my own. Can't help but see a turncoat on every Greetings, Your Majesty. Have you a moment to speak? Na mennyi? Miért nem itt vársz rám? There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid. Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? Kendrick of the Gracious Hand.
Rear gate between the hours of midnight and dawn. Ezt mikor, honnan tudom, hogy mikor lesz éjfél? Mondjuk most egyébként, tehát hogy úgy keltünk föl, ha minden igaz. Így megyünk, beosonunk. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. I say we collect as much as we can carry. Ennyi akkor szöveges, leszarom. Have no fear, Master. You are the Arisen, yes? Follow me! Segítenek beosonni? A hátsó kapun. Backdoor. Ennyi már. Tis best you move along. Should one of the other guards spy you, I will be forced to play my part. Pray, be cautious, Your Majesty. De hova kell mennem? Ide föl. De nem elköt. Itt csak eltávolodok. Helytől. Várjál, mit mond a quest? Meg kell találnia. De ez nem a régens királynő irodája. Na bazd meg, ez meg följön ide. Can't help but think it's strange. De hol van a régens királynőnek az office-a? Mondjuk, hogy itt fölmegyek a lépcsőn. Ez lesz az. Ez megvan. Széttépett levél. Sven. Ez a haverunk. Pray, keep your voice low. Twouldn't be good for either of us if someone was summoned to come check on me. Could it be that you have come to bring Mother's schemes to light? Ja, hogy ez a Sven, ez a régens királynőnek a fia? Aye. Disa is my mother. Pray forgive me for not telling you sooner. It was never my intent to deceive you. I simply feared that if I spoke the truth, none would wish to involve themselves with me. But that is no longer a concern. 'Tis clear that we are allied in purpose. Rajzoljál valami szépet.
Most akkor van egy belső emberünk. What? You mean to say that you are the true Arisen? That the sovereign currently residing in the palace is a pretender? Nem mondtam ilyet. Could Mother have had a hand in that as well? Regent Kin Sven appears to be missing from his chambers. Have you seen him? Me? No, sir. Then start searching, you fool. Should aught befall the Regent Kin, 'tis us who'll answer to her grace. Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. You ought leave the palace at once. This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this further. I shall send word to Captain Brandt if I discover aught you should know. I'll head out first and speak with the Sentinels. Use that opportunity to make good your escape. Forgive me. I couldn't sleep. I thought a stroll might clear my head. Futás. Senki se tudja. Ez mi volt? I'll harvest what Igen, I na, can, GG. should it please you. Sunbloom. This ladder can take us to new heights. Perhaps new discoveries await us above. Én itt jövök be a kocsmába. Megvan a levél. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim as a true Arisen. How fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? This scrap. 'Twas part of a letter, and from Batal, no less. This alone can prove little, but 'tis clear that these schemes run deep. Batalból is el akarnak tenni lábalól minket, oda kéne menni az egyik quest miatt. These actions have weighed Jó even on lesz. the mind of our own son. 'Tis a surprise, but a welcome one. Diza is the doting mother before the Regent King. If Regent King Sven is willing to aid us by drawing Diza's focus, Az igen. we may be able to Pedro. gain the more you have done well, Your Majesty. Though I am limited in the aid I'm able to offer. Seems we were right to... Jó. Respects the Queen Regent. We ought to keep an eye on. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen... Ah, yes. Regarding your pursuer from some Igen, ez is days Batalból van a as we csukjás suspected. csávó. He was indeed an agent from Batal. When he learnt of your majesty's escape, he began inquiring after your movements. 'Tis a glad thing we captured him before matters escalated. As to how he learned your majesty's location with such ease, I intend to extract the answers from him anon. I shall be sure to inform you when I do. Pray, take this. 'Tis the least I can offer for your majesty's assistance. Fény. So someone saw fit. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim. A place with books likely to entice Kendrick of the Gracious Kendrick of Hand. the Gracious Is Hand, there aught yeah. else you would speak Ezt of, már your tudjuk. majesty? For some time now, 'twas said that the false sovereign was recovering from his battle wounds. But as I hear it, he is now well enough to walk unaided.
And so, in honor of his supposed valor, they have been holding masquerade in the palace of late. The false sovereign's identity is still beyond our ken. Even the matter of from where he hails remains a mystery. But mayhap approaching the false sovereign at one of these gatherings could afford you a glimpse into the man behind the mask. What say you, Your Majesty? Might I ask this task of you? My thanks. Ajaj. Some of the sentries posted at the masquerades are under my command. I shall have them ease security. So pray, slip into the venue through whatever opening presents itself. Once your infiltration is successful, you will need only don a mask and act the part of an invitee. Few will think to be wary if they believe you a fellow masquerader. Here. This should suffice. Take care. Masquerades being as they are, you will require a suitable rate. Much is made of appearances at such gatherings, and 'twould be wisest to... There is much we ought to tend to, while examining the palace ledger for evidence of the Queen Regent's misdeeds. I made a curious discovery. For some time now, it seems, she has been diverting a veritable mountain of gold to the daily purchase of sweet crown flower. What's more, this inexpedient spending habit is recorded to have begun the very day on which Arthur, the would-be arisen, appeared on the scene. This cannot be mere happenstance. I can only conclude that these sums are passing into the hands of Arthur himself. Yet 'tis strange, for sweet crown flowers only grow on the eastern edge of Vermont. I dare say 'twas not an item chosen idly. Mayhap this knowledge will guide us in our pursuit of the false. 'Tis a frail hope to be certain. Yet all the same, I would ask that your Majesty venture to Vermont's eastern edge and probe into this young man's origins. I am glad to hear it, for I cannot shake the feeling that uncovering the identity of the false sovereign is the key to unraveling Deeza's scheme and securing your enthronement. Jó, hát akkor kezdjük föntről. Travel together 19-es. Én pedig vagyok 22. Jó, Tis a ladder. Shall we see where it leads? After you, Arisen. De hol van? Well met, son. How am I De hol lesz a létrát? Németország. Kihív Németországból. Need anything?
Well met, son. How might I be of service? Are you in the market for something? Na most már lehet venni nála ilyen szarakat, de jó? In particular? Do come again. Nothing Szavasz, caught your Kenta. eye? That's a shame. Let's hope there's aught worth our coin next time. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. Clean and tidy. What else needs doing? Kaptunk a bort a Sventől. Hát ezt nem fogom meginni, ez meg akart mérgezni. Getting proper rest is an important duty in its own right. Hagyjad, már életében nem mosott még kezet. Our adventure continues. Off we go then. Shall we get underway? I have a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly try out any useful mechanisms I espy. Fél 5, hát... Megérkezett az e-mail, amire vártam. Milyen szép ez a Dr. Nefario, nem? Where to next, Arisen? I'm not sure. Egyik se tud guide-olni. Jó, mindegy. Szerzünk egy új healert. Akinek van questje. Egy e-mailre vártam, egy adóigazolást, hogy megküldjenek. Annak örültem volna, hogy délelőtt megérkezik, ilyen 10-ig. Mert akkor mentem volna Pécsre. Motort rendelni, viszont így nem tudtam elmenni motort rendelni, úgyhogy... Úgyhogy... Az. Úgyhogy majd csütörtökön. Ma van kedd, ugye? Igen. Szerdán nem jó, csütörtökön. Reggel le tudok menni elvileg. Na. Advanced. Argent Tonic. Search. Pedig Dr. Nefariót nagyon szerettük. De most el kell engednünk, hogy egy nagyobb szintűt és olyat, aki még questet is ad. Na nézzük. Phone quest nincs. Akkor nem kell a macska Jancsi. Abel. Aztán Lion King. Beanie, Flora, Edgar. A well-organized pack is my Na jó. specialty. Modest camping I'll kit, see az to nem it you- kell. I see you recognize my worth. Leave the finding of equipment-enhancing materials to... Tis a pleasure to meet you. Végstone. Receive egy vég. Ja? Azt hittem, hogy azt kapok érte, de nem. I shall be proud to serve you, Arisen.
Küklopszért 10.000 gold. 8-as mage, nagyon jó. Szóval Fire Affinity, Palladium, Celeste, ez mi? Hát anyád, mindig rámegyek erre a tettes akármire. Zárd már be! Nem shift tabbal lehet bezárni ezt? Be. Most mi volt? Na, ez mi ez? Ez elég jónak tűnik. Shieldet ad, Stamina regen, Fire Affinity, Heal. Mehet a favoritba. És fel is béreljük a Dr. Nefario helyett. Dr. Nefario kap egy könyvet, vigye magával. Adunk egy szívecskét is rá. A madame megint. Unique Pawns. Na jó, húzunk innen. I've just remembered a curious rumor I overheard once. Seems there's an illness pawns can catch beyond the rift that has devastating consequences for those Megyünk around. utána, mert ő tudja, hogy merre kell menni ráadásul. The pawn never knows they're sick. They just become restless and flippant and won't heed the arisen. That sounds most unpleasant. I do hope we shall remain free of it. Messze megyünk. De erre talán lesz Kyklops. Ingredients are plentiful hereabouts. I'd say we collect as much as we can carry. We've got goblins! Shame I've no advantage against this foe. Are we all in the same boat? I shan't allow any further harm to come to you. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Jó, azt is leszettük. Might I interest you in my... Mit árulsz? humble wares? Tudok eladni neked. De most semmit nem akarok eladni. Much obliged. Receive silver ore. Kaptam 2 silver ore-t, de úgy néz ki, hogy ez így nem számított. We've earned ourselves a pat on the back. No doubt, this triumph will spur us into the next. I'll turn you into a pit, Richard. Rohadjál meg!
Na mutasd, merre kell menni. Hol vagy? Elfelejtetted? Nem. Would you mind coming over here? Na, mi az, hogy would you mind? Tudjad, kivel beszélsz? Nekem támadnak? Az meg lemegy, ez hülye. One of us has been drenched. Fall back, and I will heal you with my magic. Wait a minute. I grant you roaring flame. The paths to victory are myriad. That strategy never would have occurred to me. Unbelievable. Menjetek, lootoljatok. Over here, if you please. Oda le, biztos, hogy nem. Jó van. I'll gather these now. It would be a shame to forget their location when we need them most. I shan't let them harm you. Tremendous work. Would that we might always be so in step, eh? Jó fele megyek? Biztos. Any last words? Ez jól sikerült. Akkor átrepült a csávó. We've no cause to visit a campsite as yet. What is that, a tower? Nay, a statue. From this distance, I cannot be sure. We shall have to make our way over to it. Ez mi volt? Hát azt Kykopszot leverjük. Do you mind coming over here? I wouldn't prefer not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit. Let's all that thing go to waste. Ow. Let my magics grant you an elemental boost. This brute has quite the temper. Rendesen fejbe tolt. Correct, little pilot. Thanks for easy prey.
Ráadásul itt vannak a gyikok is. De amit ők csinálnak, azt tudjuk, hogy öngyíkosság. Aha! A nyugi van. Oda kell figyelni. Christopher a földön. Józsi is mindjárt halott. Ne kelj föl, ne kelj föl, ne kelj föl! A moment of decision may spell our doom. Meg lesz! Megvan. Na most fogunk repülni. Nem talált el, nem tudom, hogy hogyan. De nem talált el. Ja. Hát megkaptuk a 10.000 goldot is. Ja, jó. Not a bad idea. Miért megláttuk ezt a ogrét, az jutott eszembe, hogy hiányzik a Dr. Nefarius. Ő ügyes volt. De... ezzel a kislánnyal lehet ilyet csinálni. Így. Elfenekelni. Bevinni ide a sátorba. Oda. Aztán beszélgetni. Társasozni. Csak is. Valamit morgott nagyon. Nagyon nagy erőkkel. Békák. I will protect you. I grant you fire's blade. Use it well. There are useful ingredients to be gathered here, old Ranger. We could pick some now. Minotaurus. Use them when the need arises. Fantasztikus. Na, ettől kaptam. Pedig ez a közelemben nem volt. A tűz talán hatásosabb ellene. Au! Au. De valaki! Üsse már le rólam! Bassza meg! Ha valaki leszedhetné rólam már a agrót, basszus! Nagyon rajtam van valamiért. Küldjük neki. Fasz meg.
Basz meg, basz meg, basz meg. Kelj már föl! Nem lesz az. Ó, ugráljatok szépen rajta. Yeah. Nyomitaurus. Dobott egy sapkát. Na, egész jó. Dobott egy sapkát. Dobott egy... Mi ez? Ez miért van nálam? Akkor kaptam. Ez egy rangernek jó, ez is rangernek jó, fantasztikus. You're well fond of picking things up, aren't you? Jó. Kis hiány mutatja az utat tovább. Ez a nyomitaurus, ez rendesen rám fókuszált most. Nagyon rá voltak kattanva a seggemre, nem tudom, hogy miért. Vagy a kopasz fejemre. Az még lehet. Mondjuk azt megértem. Arra sokan rá lennének kattanva. Nem? Erre a fizimiskára. Lehet, szépen rámosolyogtam mindez egy fogammal. Pray, follow me. Pray. Nem mondják folyamatosan, hogy pray. Fény. Megérkeztünk a Nameless Village-be. You there! Are you looking to enter the village? Azt vágod, hogy az egyik szemed nincs meg, haver? What's wrong about this place? There's no business to be had here, that's for sure. Kó, minek van rajtad? You best go elsewhere, friend. There's no business to be had here, that's for sure. Jó. Megyünk tovább. Azért én itt körbenézek, ha nem gond. Pont leszarom, hogy te mit mondasz. Gondolom nem zavart titeket, hogy kilútolom a házaitokat. Miért is zavarna, nem? Menjetek, lootoljatok. Mire várjál? Van in. Van Riftstone. That for you. Well met, sir. How might I be of service? Well met, sir. Max stamina. How might I be? Tudok eladni neki. Service. Mit vettünk még? Haló? Ezt nem akartam. Ez véletlen volt. Az meg. Always a pleasure. Rám sózta. Our packs are heavier and our purses far lighter. Spending so freely offers a unique sort of joy. Ah, you must be the visitor I've heard so much about.
Have you some business here in the village? Kitől hallottam? Most jöttünk. You would know of our village? As you can see, 'tis a simple place, tucked away on the eastern edge of Vermund. No. Is there aught else I can help you with, sir? You would know of our village? As you can see, 'tis a simple... Is there aught else I can help you with, sir? Arthur. At least no one Nem by that ismeri name lives here. Arthur. As you like. Hazudik. Fixen hazudik. This is, of course. Nothing's free in this world. Pihenjünk persze, I reggelig. have no issue falling asleep. Now we've the vim to tackle the day ahead. Mögötte volt valami. Off we go then. 350 pénzt elvettünk tőle, persze. Megszárított húst. Az jár, nem? I thought you might like this, so I picked it up. Here you Helyes. go. Mindent föl kell venni. Na menjünk tovább. És itt kell megkeresni az Artúrt. Beleszoruljunk. Jaj. Panacea. Jaj. Tudom, hogy rakjam a hátam mögé ezt a közét. Kicsit a hátam helyre jöjjön. Itt is egy házikó. Arthur! Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. Well met, sir. Bendy, hello. Greetings. Flowed. I must say I'm impressed by your intuition, sir. Pók malac, pók malac, nincs adása a pók malacnál, állótő, sose sző, nem bizony, mert malac, vigyázz, ha jö a pók malac. If aught about our humble village seems strange to you, that is easily explained. For 'tis here that thieves are instructed in the skills they require. To begin with, those who wander into the village are evaluated for their potential aptitude. Of course, you are no exception. That you stand here now is proof you were, which is to say, Hello? you have my approval. Is anyone as out the there? Thief Master. Ezekkel az a jó, hogy simán le tudod vágni vele az ujjadat.
Mint haver, hogy nem tudom, babakocsit hajtotta össze. Beszorult az ujja valahogy, nem tudom. Szétnyomta az ujját. Is there aught else you'd care to ask? Persze. Ki az Arthur? Arthur, you say? I've lived in this village many a year, but I can't say I've heard of someone by that name. Is there aught else you'd care to ask? You're curious what I know of you? Naturally, I'm not the only one. Not the Our only village one? has its own network of spies and informants, you see, and your title tends to make you stand out among... You're the second arisen to come to Vermont, and you've allied yourself with Captain Brant against the Queen Regent. In response, she's... Oops. Don't misunderstand. I'm no ally of the Queen Regent. Those who deal in information must ne'er align themselves with a particular power. Is there aught else you care to ask? Aye. Take care then. You, sir, are worthy of inheriting my ultimate tech. Once mastered, 'twill allow you to fell all foes, both minuscule and... Take this. It is something I found. Ez mi? I wanted you to have it. Álljatok meg. Most mondom. I'm not in... Ingredients are plentiful hereabouts. I'm not interested. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us above. Hol látsz létrát? Hol lát létrát? Itt biztos, hogy nem. We shall remain here. What the fuck? Valahol beestem. Ez mi volt? Találtam egy lyukat a földön és beestem. Ja, azt hittem mélyebb ez a lik. Legalább megtaláltuk a létrát. Amiről beszélt a hiányzó. Jönnek velünk amúgy? Anyád! Nem, ők kint maradnak. Jó. Aha. Jó, eddig easy. Ilyen jumping quest van itt. Jumping puzzle.
Gazer's Hood. Steve-nek működik. Mondjuk ezzel a varázslóval így easy peasy. Igazából szerintem az egészen át tudnánk repülni. You made it after all. Hello? Guess that means I win. Dear me. You didn't disappoint, did you? You've done well. Seems only fair I answer any questions weighing on you. Go on. Ask away. Figures you'd want to know about him. We're supposed to be neutral. Ordinarily, I wouldn't say Ez a tolvajok szövetsége. Hogyan nézd, mennyi tolvaj? But I suppose I can tell you, the situation being what is. His real name is Dara. He was one of us, but he's been exiled. We had no choice. Kitagadták, száműzték a Darrát. False arisen. We're men and women of shadow. Center stage is that's why he was cast out. He'll ne'er be part of our village again. That all you wanted to ask? Nem, mi ez a Darra? This, Dara was in line to become the next thief maester. But he failed. Took a massive injury to the chest, so the title fell to me. That's when he went off, saying he used the scar in his chest to pose as the Arisen. And what a scheme that turned out to be, eh? Now he gets to sit pretty on the best seat in the kingdom. Still, you'd have a hard time proving that he's not who he says he is. He's a wily one, that Dara. Always was careful not to leave, but we can't have him thinking that he gets to go off and enjoy a peaceful life in the lap of luxury after breaking our code. Jó, tehát a csávót, a Darrát, azt kitiltották, mert hogy egyrészt, hogy ő legyen a mestertolvaj, a tolvajok főnöke azon a próbán megbukott, lett egy sérülése, azzal eladta magát, hogy ő az Arisen, és ezért kitagadták, mert hogy központban van, és ők nem akarnak központban lenni. És ezért azt mondták, hogy no more. Now, as to the Maester's teaching, not sure you'll be able to use it to its fullest potential, but I'll show it to you. Mik ezek, amiket kapok? Hát nézzek. Valaki kiszúrta a szemét. No, azt mondja heavy. Thiefeknek való tómok. Nem tudom használni. That all? What can I say? Not many people bother with this place. Luckily for me, you were different. Anyway, most visitors get fooled into going up to the manor. We send them packing with a trifle, and if they don't question it, good riddance. We only train the rare few who make it here. That all you wanted to ask? Aye. Till next. Oh. Jó, hát most akkor...
Oh yeah. Visszük a lootjukat. És valami tív cucc. Kigrisszem. Very big, az drága. Nem tudom, mit lehet használni. Meg még pénz. I wasn't worried for a moment. Wherever you go, Ja, és akkor innen lehetett volna még lemenni. Hello. Our party is reunited. Mehetünk vissza Brenthez. Elhagytál egy csavart? Oh. Meg kell ragasztani. Szikszalagot. Álljatok meg. Very heavy vagyok, az a üdös nagy helyzet. Átadnám. Kell. Vettek sok cuccon nálam, hogy nézem. De milyen nehéz? Elvileg ezek a legnehezebbek. Jó, hát mindegy. Na nézzük. Ezt, hogyha föl-upgrade-elnénk. Hát nem feltétlenül lenne jobb. Ez viszont már alapból jobb. Vagy nem is volt rajta sapka. És lehet. De megvolt, csak elhagytad, vagy nem is találtad? Egyáltalán. Csuk már a lámpát. Mennyi az idő? Elmúlt 5 óra. Follow me, if you would. Még mehet egy picit. I'll harvest what I can, should it please you. Mennyi? Jól átmásztál azon a sziklán. I can't quite put my finger on it, but aught's changed with this place. Jövök, ne integessé. We must get to the bottom of this. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favour. Try not to get hit. Let's do that big at once. Fall back, and I will keep you my magic. Wait a minute. We'll never get anywhere if all we do is rest. I understand the inclination of reason. Camping is one of life's simple pleasures after all.
Vocation level up, nagyon jó. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. I'd say we collect as much as we can carry. Ez mi? Ezt miért látom? Mert hogy ő forager, de jó! Ah, meg. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. I grant you roaring flames. That was impeccably timed, Arisen. És ez hogy van egyébként? Pawns. Ezt kell. Meg kéne ajándékozni lassan a hajzéket, NPC-ket. I'll turn you into a pincushion. Chopperhorn. De hol vannak a pónok? És miért nem látom őket? I shan't allow any further harm to come to you. Na ez mi? Ja. Hárpiák. Azok azért jók a hárpiák, mert ezzel a villámmal könnyű leszedni őket. Meg amúgy is, ahogy nézem. In another world, I learned that Merre visz minket egyébként a kis csaj? Shall I escort you? There, Martha. Stir. Ja, hogy az egészen mutatja, mindenhol mutatja. Magic Medal. Tök jó. Nem ezt akartam, nem ezt akartam. Megyünk vissza akkor így. We've made it then. What's our first order of business, Jó, Arisen? no. Nézzük meg, tanulhatunk-e valami újat. Aha. Már visszük is.
Na, GG, megtaláltad. Tehát ezt így rápakolom, és akkor lőni kell. Megnézzük a dekanter helyett. I should be glad to assist you. Always a pleasure. Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Jó, ott van fönn. Hát azt simán innen leszedem. Uh-huh. There's something written here. A thorough perusal might reveal aught of interest. The one we seek isn't here. De itt nincs. Chance we've come at the wrong time. This is the wrong time of day for what we have in mind. Best we set out again later. This is more than I thought. Mit csinál itt ez a goblin? Wounded again! We'll get the better of our foe yet. Ez mi az anyámat csinált itt benne a városba? Twas a fascinating tale those soldiers outside the palace were discussing. Oh, did it pertain to the Queen? Need anything? Stop by again soon. Interesting item. Expensive item. Need anything? Van... Impressive. Let me alone, why don't you? My head hurts just Goblins approach! You have my protection. I've never heard such nonsense. És több kérdésem is van. Mit csinálnak itt bent, és a... városőrök mit csinálnak? Let my magics grant you an elemental boost. De most komolyan. Ez nagyon fura. Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my story entertain you, nay, even if it should... Why, you there? Your presence is requested at the tavern this... Who's the one requesting? I didn't ask. It is none of my concern. The fellow... Jó van, megyek a tavernába majd este. Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the former... Tü-tü-tü. Burst of vigor, but it also said the cause side effect. Jó. Nos.
Icebound. Igen. Most hospitality in... Deposit. Ezek maradhatnak nálam. Erre berakom azt is. Úristen. Ezt nem kell, ezt megesszük. Maradhat. Ezt is pakoljuk. Much obliged. Jó, többiek. This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when... to the Na, mik vannak itt? Úgy nézem, hogy az alma nem romlik meg, hogyha berakom a storage-be. Ezt már romlottal raktam be, szerintem vegyük ki. Most hospitality in all... Vernworth. You know where to find me. Welcome. We serve all manner of fine ales here. What a delight. Ígyunk egyet. Welcome. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup to... Azt hittem, hogy legalább kapok érte valami achievement-et Steam-en, vagy valami, de nem. There is much we ought to tend to. If we are to strengthen you, I bear word from Regent Ken Sven, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard. A minister who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful allies in the palace. From the pains he took to remain on scene, that alone is reason to suspect a connection to Deeza's schemes. We must get to the bottom of it. The Regent Kin intends to call Allard to his chambers come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there's aught to be learned.
What say you, Your Majesty? Are you willing to I shall ensure that the door to the minister's chambers is open between midnight Annyira a and szomszédban minden szerszámot 10-szer elejtettem. use that. I am confident we shall see this matter to a successful conclusion. De szedjál, hogy dobálod a szerszámokat. Én, amikor ilyet játszok, akkor általában kint az udvaron csinálom, vagy olyan helyen, ahol beeshet valami mögé, vagy valami közé, ahonnan nem tudom kivenni, vagy nem találom meg. Ilyen kis bitfejek, meg mit tudom én, hát az udvaron is el van szórva szerintem 3-4 ilyen bitfej, mert leesik, a létrán állok, leesik a fűbe, így látom, hogy ott van, lemászok a létrán, és már nincs ott, tehát ez így elvándorol, vagy nem tudom. És akkor kiabálok, hogy anyját, hogy itt rohadna meg. Na, akkor hogy örülhetnek a szomszédok, amikor tordítok. But hold a moment. Does this man's countenance not bear an uncanny resemblance to that of the false sovereign? Már egyébként nem én vagyok a legdurvább, hanem mellettünk van egy játszótér, és a gyerekek szoktak ordítani. De nem úgy, hogy izé, csomószor úgy ordítanak, hogy te ribanc, geci, kurva vagy. Nagyon durva. I see. If your majesty is certain that the two are one and the same, then but of course. A szülők meg ugyanúgy káromkodva ordítnak a gyerekek. De káromkodjál, bazd meg! A clever plan. The Queen Regent will be forced to deny any connection to our new sovereign, yet will be unable to remove the bill from the public eye. Furthermore, 'twill serve as an attestation to Dara's existence, which shall remain an undeniable truth till the man resurfaces. And all the while, the doubts lurking in the hearts of the citizenry will continue to deepen. A clever ploy indeed. I shall attend to this matter personally. I've no doubt that this bill will prove its worth in due course. You have my gratitude, Your Majesty. Your aid has been invaluable. So, the false sovereign. Kapunk egy ilyet, hogy Dragon's Gaze. Fused item Vexstone shines will be displayed on your map. Igen. What? Operates at the behest of Queen Regent Disa. This spider has woven her web rather carefully. És megmaradt ez a Dragon's Gaze? Meg. Jó. A fele kész. Akkor egy fél gyerek már beleülhet. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises.
Fönn van a falon. Will someone do aught about this? Legó mennyivel könnyebb, mi? I'll gather these now. It would be a shame to forget their location when we need them most. Össze kell pattingatni, aztán csóklom. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow your lead instead. Perhaps the Originals recalled some more pressing business. Fret not. I'm sure we'll come back to this eventually. Jaj, már így se találom meg. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. Aha. Értem. Sally szerelésben mindig azt a szerepet töltöttem be, hogy ne nyújts semmihez, úgy nem tudsz semmit tönkretenni. Végül is. Abban mi a vicces? It seems you must attend a palace masquerade if you were to meet the one who would falsely claim the title. It would seem we've a need to visit the palace. The Seeker's I Totem. dare not enter the palace, but I would fain escort you to the castle entrance. The vanguard is yours. Lead on. Látom a mapon őket, de nem találom, mert van ilyen. Jó, üljünk le itt reggelig. Jó, jön föl a nap. Over here, if you please. Please don't. Please don't tell me what to do. Ez biztos, hogy nem itt van. Isn't it about time we had ourselves a meal? Oh, what I wouldn't give for a bowl of hot stew. Kaptam valami gatyát. Hogy megyek be a falba? Hogy nem megyek be a falba. Mondtam már. Don't tell me what to do. We might scratch another task off our list while we're here, if we are so inclined. When the mind is split, the heart must lead. Oh, so I've learned. Oda kéne fölmennem egyébként a torony tetejébe? Vajon?
Vagy bele a falba. Ez is egy lehetséges megoldás, hogy a falba kell bemenni. És akkor keresni kéne egy ajtót bele a falba. Ez ügyes volt. Bezzeg, amikor át akarok mászni, akkor nem tud. Nope. Bírom, hogy itt mindenhol izék vannak. Lengőajtók. Igen, jó, na. Még nem górjál le, hadd nézzek már körül. Na várja. I would appreciate your swift return, Master. A Itt fellow találtam begins valamit. to gnaw at me when you are gone over long. Jasper. Na, hova jutok? Oké. Jó, hát ez nem nyert hangszórót. If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly awaited. Vedd már föl! Ezek lent lesznek a börtön... Ez nem lehet, vagy igen? Majdnem belehaltam. Ebbe a kis esésbe. My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Szia, Fröcsi! Benne bozódva. This is no life.
Aha. Az jó. Az jó Some lehet. business with me, do. Here, asking for Tali. it. Azért, mert lőttem egyet. Nyugi van. Dragon's Dogma 2. Ilyen kis action RPG, eléggé fasza. Pont most kaptam itemet, ami mutatja ezeket a... Mik ezek? Ezek a Wakestone sárdokat. Amivel újra tudom éleszteni magamat, meg a embereket így a világban. De mutatja a térképen. De ez meg... Szóval másik dimenzióban vannak, vagy nem tudom. Lehet le kell jönnöm ide. És itt van lenne az összes. Az meg lehet, hogy itt van lenne az összes. Én meg kint keresgélem, bazd meg. Aha, passza. How lucky we are to have stumbled across one. Ez We kurva must jó. take care not to throw it away by mistake. Hát, ez kurva jó. Ennek meg itt kéne lenni akkor. És az az érdekes a játékban, hogy egyrészt nincs jól optimalizálva és tök szarul fut, de a városban esik le az FPS. Nyílt terepen, ahol több minden látszik, ott meg tök jó. Na, és akkor van még egy valahol itt, de ezt én nem találom. Lehet, hogy van még lejjebb, vagy ennél már nincsen lejjebb. Minél szűkebb területen, de van lejjebb. Minél szűkebb területen vagyunk, az annál szarabb az FPS. Hogy van? Kiesik ezzel, mert olyan szar. Ember lesz. Ott van, jó. És akkor van még egy. Végsztó. Ott van. Házunknál. Jó. Bazd meg! Hova csúszol? Az jó volt. You are in need of healing. Allow me. Jó, hát Wait right hílelje. there. Ja, mindegy. De lehet, hogy jó helyre csúsztunk le. Tök véletlenül. Az ajtó ez zárva. A házunkban nincsen egészen. Véletlenül egy... Jézusom, de megijedtem, hogy csapkodja a halat. Ott lesz bent pedig. Üdv! Ne foglalkozzatok velem. Ez nem ajtó. Ez meg zárva.
Miből van ez az ajtó? A házunkban nincsen másik ajtó, tehát hogy ennyi. What the fuck? Szép próbálkozás volt, nem? Hogy az anyámba megyek be ezen az ajtón? Várjál. Szuperhős landolás. Ez. Megkerülöm. Hát. My head hurts just thinking about it. There are useful ingredients to be gathered here, old wager. I'd say we collect as much as we can carry. De itt csak lejjebb jutunk, tehát ez így nem. Innen mondjuk fölfele egy lépcső. At last, the moment I've been waiting for. Allow me to gather these up. Erre az épületre azért fontos volt két ajtót rakni, nem? Mert nem beomlott, ez konkrétan két bejárata van egy helységes épületnek. Azért voltak építészek. Itt a random késdobáló. Hát igen, én látom a tenger, de én nem akarom látni a tengert, tehát nem azért jöttem. Innen már vissza se tudok lassan menni. Basszátok meg. Kijöttem a városból konkrétan. Ezeken a pilléreken is biztos, hogy van valami. Approaching the capital always sets the mind at ease. I've been looking forward to a warm meal and a mug of good ale. Amúgy annyi a lényeg, hogy vagyok én. Fogatlan Petőfi Sándor. Nem látszik, de amúgy fogatlan. Egy foga van, azt is tombolán nyerte. Én vagyok az Arizen, aki hát elvileg az uralkodó volt itt a városban, de aztán megölte egy sárkány, és így lett Arizen. Ami egy ilyen... ilyen felélesztett valaki, akinek a pónok, ezek a kis gyalogok engedelmeskednek, meg tisztelik, meg stb. Van egy, ő, ez a sisakos, aki az én fő pónom. A másik kettő, meg innen van egy ilyen pón hálózat. És itt van a játékon belül ilyen official pón, de itt van egy csomó így a játékosoknak a pónjai, akiket így el tudok vinni magammal, és akkor jönnek velem, és segítenek. Tök poén. Akkor lehet válogatni, hogy melyik hányas szintű, amelyik nagyobb szintű azért fizetni kell, amelyik nálam egy szinttel nagyobb talán, azok ingyen jönnek, és akkor lehet váltogatni, hogy milyen kasztot viszek, ilyen teambuilding cucli. Ez minden NPC, ez single player az egész. Már úgy, ja, hát single player, csak a másoknak a pónja. Tehát amit én itt megcsináltam pónt, ez a csávó, ezt mások el tudják vinni. És akkor igazából ugyanaz, hogy amiket én beraktam neki, skilleket, meg mi az equipmentet, azt úgy egy az egyben viszi, és akkor segít neki. Ugye lehet válogatni, én azért választottam ki ezt a flórát például, mert ő tud healelni.
Én nem tudom, hogy azt hogy lehetne megszerezni. Meta, azaz. Hát muszáj. Különben megdőlök. Ha nem heal-el valaki. Oké, jó. Ez egy óra. Jó. És még be kell, úgy csinálom, hogy be kell mennem még boltba. Jó, akkor 18:45-kor kell mennem még boltba. Nem is kéne, valamit kutyának is kell adni enni. Hogyha már nem leszek itthon. Akkor megnézem itt a borbét. Mennyiért változtat a fizimiskámon? Welcome, should you so desire. I can help you find your truest self. Marking, makeup, hairstyle. Ezek pénz, az appearance Much az meg... obliged, sir. Ezt már meg kell venni RC-ből. Nézzük, hogy mit lehet venni RC-ből. Rift coin, vagy mi az Isten az? Go on, have a... Azt mondja... Art of metamorfózis, ez kell hozzá, hogy megváltoztassuk, igen. Szemcsó. De ez csak annyi, hogy kapok egy szemüveget, nem? Tehát ilyen semmit nem ad. 2%-ot a sleep resistre. Azt ennyi. It takes two to make a sale, and this seller had nothing to tempt us with. Our funds are better to spend elsewhere. The Arisen is ever prudent in the application of coin. Come take a look. You'll be glad you did. Ooh. Do come again. Nézzük meg a... Neki... Várjál. Ó. Na. Ez rosszabb. Jobb. Rosszabb. Ez ugyanaz. Fancy a look at my wares? Are you in the market for something in particular? Nem, ami most van, az elég jó. Shield. Ne. Ez mondjuk nem rossz.
Igen, ez jobb, hogyha föl van enchantolva. De szerintem... Do come again. Szerintem hagyom. Welcome and quality is what you need if you want to survive. Azt mondja, hogy... Hoppá! Gladiator helm az a warrior, vagy fighternek van. $4000. Jó, ezt megvesszük. $331 defense. Jó, nadrág. Nem tudjuk így megvenni. So before you check the Adjunk el. price, just remember. Így meg tudjuk venni neki, ugye? Misers die. Jó. Egyet biztos tudunk upgrade-elni mindegyiken. Sőt, többet is. Ez 1001. Very big. Silverünk van hozzá, pénzünk nincsen most már hozzá. Early deaths. Hope to see you again. Na nézzük, azt mondja a defense. A magic defense mondjuk nem nagy. Tehát a magic ellen varázslók jól elverik, de nem baj. Arra meg jó nekünk. Hát nem egyébként. De 383. Szia Csaba! Hello, hello! Pont a végére most már lassan megyek, mert össze kell készülnem kutyának adni kaját, meg boltba elmenni gyorsan még. Viszont a defense az nagyon jó. Strength. Jó van. Köszi azért, hogy benéztél. Holnap este lesz stream, szerintem legközelebb. Ilyen 10 fele. Neked is Csaba, good luck, have fun. Jó, felszereltük a pont, felszereltük magunkat talán. Csináltunk questeket. Ez az egy, nem, ezt nem tudjuk felszedni. Nem tudom, hogy tudunk bemenni abba az épületbe. De nem mindegy. Itt folytatjuk legközelebb, srácok, jó? Addig is jók legyetek, a nap süssön rátok, legyen szép estétek, meg holnap szép napotok, meg ilyenek. És találkozunk szerintem holnap. Várjál. Save and continue.
Holnap egész nap meló, 10 körül fele talán. Jövök csütörtökön. Nem tudom, csütörtök ismét délelőtt. Szabad leszek, de szerintem elmegyek Pécsre. Pénteken. Meglátjuk. Na, srácok. Pá. Viszlát!